Bakó János, Domokká Basszai Gergő, jövök is, basszusgitára Tengely Viktor, és énekel Balogh Tamás, és ő Gavadon Zita tanítványa lesz. Bocsánat, annyira szeretnék Gábort, hogy anélkül nem kezdjük el, hogy ne üljön, nem játszik a dalban, de üljön ide az erősítőre, vagy valami, mert akkor van hangulat. Úgyhogy Dobi Gábor párjadjon fel a színpadra. Bakó János gitár. Mondom, nem játszik benne, de üvöltenek miatt a srácok. Ilyen lehet, hogy lement sörért, nem tudom hol. Viszont lenne egy komoly dolgotok még, meg kéne szavaznunk, tudjátok a dalokat egy különböző tempóban szokták játszani, és ezt a dalt két tempóban gyakoroltuk. 160-as BPM-nél szerintem egész jól eljátszunk, ha egy picit gyorsabban játszunk 165-tel, akkor már valahogy belebotlunk. Hogy szeretnétek? Szavazatot szeretnék kérni. Kiabáljon az, aki 160-nal szeretné. És én, aki 165-tel szeretné, jöjjön, üljön. Tehát akkor 165? Yeah! Jó lesz, jó lesz. 265. Tehát Rosanna, Totó, Rozanna.